Tudományos és fantasztikus élményekre vágysz? Akkor csatold az öveket és légy be hozzánk a Parallaxisba! Üdvözlünk a Parallaxis univerzumban! Figyelem! A műsorban spoilerek bukkanhatnak fel. 12 éven aluliak számára nem ajánlott. Az MD Media bemutatja. Ez itt az űrszekerek, a Parallaxis Univerzum Star Trek podcastje. Először hozzátok fordulok, mint szüzek itt, de vajon mennyire vagytok szüzek Star Trek tekintetében? Találkoztatok a sorozattal a szinkron munkálatok előtt, akár másik Star Trek sorozattal? Hát én csak az agymenők, agymanók, mindig keverem. Agymenőkből Spock a Sheldon miatt nekem ennyi, de amúgy nem. Kőpapír, rollódjék Spock. Igen. Bálint? Hát én azért a J.J. Abrams filmekkel csöppentem újra bele, tehát tudtam, hogy van, meg szerintem láttam is valamikor a tévében, lement olyan, de valahogy úgy annó nem kapott el, és a J.J. Abrams filmek azok engem újra elkaptak. Zachary Quintót én már nagyon szerettem például a Hősökben is, és akkor tökre örültem, hogy ó, kíváncsi vagyok, hogy az ő Spockja milyen lesz, és aztán egyszer, ahogy néztem azokat a filmeket, és aztán vártuk a harmadikat, és akkor nem jött, és akkor egy ilyen maratonban megnéztük a Star Trek filmeket igazából. És akkor bepótoltuk az OG témákat is, és aztán így került újra a Star Trek nekem a látókörömbe. Én meg hazudtam, mert apukám nézte a Csillagkaput, ha az is hozzátartozik ehhez a világhoz. Vagy nem? Nem. Akkor nem. Akkor nem hazudtam. Akkor igazat mondtam, semmi közöm hozzá. Bocsánat. De szeretjük a Csillagkaput is, úgyhogy... De az is majd... Vagy, és nem mondok semmit. De az nem Star Trek Csillagkapu? Vagy Stargate? De befogadjuk. Sajnálom. Sem. Sajnálom. Tudod, a dűnéhez sincs közben. Tetézz nyugodtan, megvárjuk. Még én kivárom, hogy mi történik. Jó, és nyilván ez egy ilyen kicsit álnaív kérdés is, mert ugye fölhív a gyártásvezető, azt mondja, hogy van egy sorozat, gyertek el, csináljátok, és ugye mindketten egy mármint Star Trek ügyben eléggé különleges helyzetben vagytok, mert ugye új sorozatokat szinkronizáltatok, egy egészen rendhagyó új rajzfilm sorozatot a te esetedbe, Bálint, ugye a Prodigy-t, ami hát egy... Alapjában véve, itt már mai nap folyamán beszélgettünk a sorozatról, hogy alapjában véve a Nickelodeonra készült rajzfilm, de hát azért egy kicsit komolyabb hangvételű, itt pont beszélgettünk, két lármás család között azért egy kicsit kilóg a sorból, illetve te se voltál könnyű helyzetben, mert azért a Discovery-vel kapcsolatban, ugye ez egy nagyon-nagyon sokáig várt sorozat volt, hogy végre készüljön új Star Trek sorozat, és hát az egy külön történet, hogy mennyit vártunk a szinkronra, de hát az első részek azért a rajongók többsége szerint nem sikerültek olyan jól, ezért egy kis ellenszenv lett a sorozattal kapcsolatban, de aztán utána beindult, és nagyszerű karaktert, fejlődés és karaktertörténeteket kaptunk, amit egyébként a rajzfilmben is megkaptunk. Amikor fölhívott a gyártásvezető, akkor és elmondta, teszem azt, hogy Star Trekről van szó, volt-e bennetek valamilyen érzés, vagy ez is csak egy munka, az se gond egyébként nyilvánvalóan, vagy esetleg hú, ez izgalmas feladat lehet. És hogyha utóbbi, akkor miért? Először ez egy castinggal indult a Prodigy-nak, nem tudom, hogy a többi sorozatnál hogy volt, de nálunk azt tudom, hogy casting volt rá, és ez ilyenkor egy nemzetközi casting van, tehát nem a magyar stáb castingol, hanem a magyar stáb ott fölkérik, hogy ti csináljatok egy castingot, hogy ti kiket gondoltok ezekre a hangokra. És behívnak 3-4 színészt, vagy behív a rendező 3-4 színészt, és mindenkivel fölveszünk egy-egy rövid jelenetet, és aztán az kiküldik külföldre, tehát hogy nem is itthon döntenek, hanem valahol talán a területi képviselők, talán Lengyelország, vagy lehet, hogy kimegy Angliáig, most nem tudom, a forgalmazó függő, hogy hova, és ott ül egy külföldi muksi, mondjuk muksó, és akkor hallgatja 4 magyar színésznek a hangját, és egyszerűen valamilyen rábök az egyikre, vagy valahogy. Néha a Disney-nél azt tudom, hogy ott nézik a hangmintát is, tehát hogy
ugye ez az oszcilloszkóp, ahogy kimutatja a hangot, és egyszerűen oda mérik, hogy mi a kilengés, mi volt a top, mi volt a max. Tehát valahol nagyon nézik, valahol a hangszint keresik, de egy casting volt. Tehát először azt tudtuk, hogy egy új Star Trek sorozat, és annak egy casting, azt fölvettük egy 5 perc alatt, és aztán pár héttel később szóltak, hogy na akkor te vagy, és belevágunk. És amikor ott álltál a képen, ilyenkor rendesen, tehát képet is láttok, rendesen csináljátok a... Látunk, de azért egy rontott... Egy-két tekercset? Egy jóval rontottabb kópiát kapunk, hogy nehogy véletlenül kiszivárogjon, tehát az egy jelenet is. Néha van, amikor ilyen óriási betűkkel rá van írva, hogy nem tudom, akár, hogyha most hülyeséget mondok, de hogyha mondjuk az HBO-nak csinálnak filmet, akkor egy ilyen óriási HBO felirat az egész képernyőn. És a közepén még egy logó, ami miatt egyáltalán nem lehet látni, hogyha középen van a szereplő és mozog a szája, hogy mit mozog és hogy mikor zárja be, mert hogy az HBO logó mondjuk kitakarja. Szóval ez emiatt is néha nehéz, hogy persze kapunk érdemben képet, de azért így rá van téve, hogy nehogy kikerüljön. Vagy ha kikerül, akkor ott van, hogy melyik stúdióból, hogy akkor azt lehessen büntetni, vagy akár... Most egyrészt inkább az érzésekre vagyok kíváncsi, hogy amikor először megláttátok, át tudtátok-e venni. Ugye például visszatérve az előző témára, Zsigmond, ami mesélte egyszer, amikor csinált az Amidalát az új Star Wars-ba, hogy így rendesen csak egy ilyen luk, ahol a száját lehetett látni. Mai napig így van. Van, hogy a Star Wars-okat úgy küldik, hogy csak a száját látjuk. Olyat egyszer én is castingoltam, és ugyanez volt, hogy konkrétan csak a száj, meg így minden más fekete volt körülötte, és amikor ő nem beszélt, akkor az egész kép fekete volt, és csak akkor ilyen kis kör, nem tudom, tehát hogy amikor ő, tehát az arca látszott, vagy éppen a szája, hogy beszél. A Marvelnél pedig pálcika ember fut egy négyzetrácsos háttér előtt. És akkor ez volt, hogy a pókember, a Washingtonban a Lincoln emlékművet megmenti, és akkor... De volt például olyan is, hogy valamelyik, az nem is tudom, melyik fantasy sorozat volt, ahol nekem egy manó figurám volt, de a manó figura nem volt meg, és akkor én egy üres asztalra beszéltem, egy üres faágra beszéltem, egy üres... kulcsukba, és hogy ott mászik elő, de hogy mi lesz ebből a végleges, nem tudjuk. És például oda vissza se hívtak. Tehát én ott végig üres asztalokra csináltam, magam se tudom, hogy vajon milyen lett. De hát ez meg nem is a magyar stábon múlik, hanem egyszer ezt kapják, így kapják meg ők is. Háda János mondta egyszer, most sajnos nem fogom már tudni jól idézni, de hogy a szinkronizálás az nem csak arról szól, hogy beállsz a mikrofon mögé, és eljátszod a karaktert, hanem így teljes lényeden átmegy ez a karakter, akit hozol, és én azt gondolom, hogy ez nyilván színészmesterség is, de egyfajta ilyen ráérzés, hogy ráéreztek a karakterre, és tulajdonképpen erre vonatkozik a kérdésem, hogy amikor először megláttátok, akkor éreztetek-e valamit, szimpatikus volt-e, ugye a te karaktered egy kicsit neurotikus. Kikérem magamnak. Nem az, szerintem tök cuki, nagyon vicces, nagyon humoros. Engem amikor kihívtak rá, először az volt, hogy egy pilotot csináltunk csak. És nagyon érdekes, hogy csináltuk meg a szinkronját ennek a sorozatnak, mert hogy először az 5. évadot mutatták be. Ami azt jelenti, hogy megvolt a pilot mondjuk egy másfél évvel ezelőtt, amire már úgy hívtak ki, hogy ha esetleg lesz ennek folytatása, akkor mindenképpen szeretne velem dolgozni a rendező, és nem kellett casting. Egy másfél évvel később, vagyis mostanában, amikor volt, hogy az 5. évad jön, és bemutatjuk, akkor először az 5. évadnak a szinkronját csináltuk meg. Majd utána a 4. évad, majd a 3., majd a 2., majd az 1. Tehát így visszafele mentünk kronológiailag, illetve hát én nekem közöm nem volt hozzá, de nagyon tetszett maga a karakter, néha azért megszenvedtem vele, mert annyira, nem is tudom, vicces, humoros, de közben nehezen lehetett rajta kapni, hogy most mit, miért és hogy csinált. Szerintem egy jó színész, nagyon is, de nem mindig tudtam megérteni, hogy mi mögötte a gondolat, amit akar csinálni, és emiatt néha így nehezen lehetett nyomon követni, vagy könnyen rá kapcsolódni, de amúgy alapvetően meg tudtam vele menni, és szerintem nagyon vicces volt. Jó, még lehet, úgyhogy nem neurotikus, kikérem magamnak, szerintem nagyon humoros, vagánycsaj. Az egyik szerintem nem zárja ki a másikat, tehát szerintem ez működik. Működik, úgy szép karakterfejlődés az elején a kicsit szétszórt, jó, végig egy kicsit szétszórt, de az elején nagyon szétszórt, aztán egyre magabiztosabbá váló, egyre... Igen, csak mondjuk ez úgy van felvéve, hogy nekem közöm nem volt hozzá. Ráadásul visszafele látod az évadokat. Igen, tehát megvan az 5. évad, beszélünk valamiről, ami megtörtént mondjuk a 2. De a kedvencem az volt, hogy hívtak, már a 3. évadnál jártunk,
És a harmadik évadnak nem volt meg még az első két résznek a szövege. Csak a harmadik meg a negyedik. Szóval felvettük a negyedik évad utolsó részét, majd utána következett ugye a harmadik évad, de nem az első kettő, hanem a harmadik, negyedik, majd következő héten az első kettő, majd utána, jól számolok, ötödik, hatodik. Szóval, hogy ilyen össze-vissza néha, de egyébként nyomon követhető volt valamennyire, meg a rendező képbe volt ezekkel a dolgokkal, hogy éppen mikor, miről beszélünk, és mondta, hogy ja, mert ez az első évadban az van, meg a másodikban, csak már az ötödiknél járunk, úgyhogy így vicces volt. Én jót mulattam. Bálint? Hogy mi volt az első élményem, amikor megláttam? Hát főleg neked. Azért nem... Tehát, hogy mondom, tudtam, hogy mit jelent a Star Trek világ, hogy ez egy megbecsült és egy égköve a sci-fi irodalomnak. Szóval mindenféleképpen nagyon örültem. Én nagyon szeretem az animációt, én nagyon szeretek animációkat szinkronizálni, mert azt gondolom, hogy egy fikarsznyival több szabadságunk van ebben a nagyon megkötött műfajban, ami a szinkron, mert azt gondolom, hogy nagyon sok benne az egyéni színészi feladat, de alapvetően egy nagyon alázatos és egy nagyon sok figyelmet igénylő munka, hiszen ezt már egy kollégaként megcsinálta, tehát ő már eljátszott, ő valamiért úgy csinál az arcával. Most nem konkrétan a szájmozgásra gondolok, mert hát az, aki tud szájról olvasni, az látja, hogy angolul mit mond. Mi próbálunk a fordítókkal együtt azért nagyon sokszor úgy alakítani a szöveget, hogy az odapasszoljon, de hogy alapvetően a külföldi kollega, akit nekem követnem kell, az ő játékát, és ez az animációban egyel szabadabb. Máshogy működnek még a fizikai szabályok is, tehát hogy azért egy élőszereplő sorozat, hogy ha valaki hosszú percekig bucskázik le a hegyoldalba, az már olyan, akkor arra valami magyarázat kell, hogy miért porolja csak le magát és megy tovább. Egy animációs sorozatban azért több ilyen goofy dolog is belefér, hogy pattognak, vagy zuhannak, vagy esnek, kelnek. Tehát maga a történetvezetés része is, meg másrészt a színészi szabadságban is azért egyel többet az animáció. És hát én nagyon örültem neki, hogy Star Trek sorozatban vehetek részt, mert ez tudom, hogy a fandom olyan, hogy valószínűleg ezt megtartják, ez nem fog elveszni. És lehet, hogy egy-két embernek még a kedvence is lesz, és akkor otthon maratonokat tartanak ebből, mint ahogy én is, az én barátaimmal is tartunk filmes maratonokat, és akkor azt megnézzük, és akkor tök jó, hogy annak a része lehetünk. Ha meg a fordítók írnak egy jó tökös mondatot, amit lehet idézni, vagy valami olyan szöveget, akkor még az tök jó, hogy az valakinek az életének a része is tud lenni. Hát egy magyar... Legjobb barátnőm kedvenc sorozata volt egy időben a Discovery, és amikor pont a vége fele értünk a sorozat szinkronizálásba, akkor mondta, hogy alig várja már, hogy kijön a nem tudom miért, hogy van benne egy... De hogy még nem volt meg az első évadnak azt hiszem a szinkronja, de hogy azt befejezte már, meg hogy van az újabb, meg én is mondom, hogy hát én ezt tudom, elmondjam. És mondta, hogy mi, micsoda? És teljesen ki volt készülő, hogy én abba szinkronizáltam, amit ő így rajongóként néz, és minden nap vár, hogy így, na mikor jön a következő rész, és hogy szinkronos, amikor lesz kint. Úgyhogy, szerződéseket írunk alá, szóval nem mondunk el senkinek semmit. Nyilván, soha. És hogyha már Bálint szóba hozta a fordítók által írt tökös mondatot, akkor nem állhatom meg, hogy ne kérdezzelek meg Attila, hogy mi kell egy jó szinkronhoz valójában? Azért a Star Trek szinkronhoz tudjuk, hogy ahhoz a Technoblabla jó fordítása, frappáns fordítása mindenképpen szükséges, de nagy általánosságban szerinted dramaturg szempontból, fordító szempontból? Elindulnék alapból az általános műfordítói szakmánál, vagy szakmától, ahol sokan azt hiszik, hogy ha mondjuk teszem azt angolból fordítanak, teljesen mindegy, mondjuk azt, hogy az idegen nyelv, hogy ha ismerik az idegen nyelvet, az teljesen elég ahhoz, hogy egy jó fordítás kerüljön ki a kezük közül. Ez egy nagy tévedés, mert legalább ennyire, hanem még fontosabb az, hogy a magyar nyelvet jól ismerjék, és jól tudják használni, és ott vissza tudják adni azokat a fordulatokat, azokat a poénokat, amik az eredetiben voltak. A szinkronírás az
még egy fokkal nehezebb, mint a, vagy akár több fokkal nehezebb, mint a, egy műfordítás. Mert ha egy könyvet fordítok, akkor ott egy mondat az lehet, hogy az angolban ennyi, de én leírom három sorban, mert úgy jobban visszaadja magyarul azt a tartalmat. Na ez a luxus, ez nincs meg a szinkronban. Tehát ha ott valami három szó, akkor annak magyarul is három szónak kell lenni, és van, hogy az ember belegebed, amíg ezt megtalálja. És hát ennek ugye nem mindig kedveznek a határidők, amikor azt mondja a stúdió, hogy gyerekek, hát itt van ez a sorozat, ebből mi föl akarunk venni egy héten mondjuk 4-5 részt, akkor mondjuk te írjál meg belőle 2-t egy héten. És akkor én azt mondom, hogy he? És akkor elkezdem, és nyilvánvalóan nem lesz meg belőle 2, jó esetben 1. És aztán a színészek nem kapják meg időben a szövegüket. Ilyen is megtörténik. Én is aláírtam, tehát velem is aláírattak ilyen a Discovery kapcsán, mert hogy ott dolgoztam Star Trek kapcsán legutóbb. Tehát aláírattak velem is egy ilyen titoktartási nyilatkozatot, de ha már úgyis mindenki mond mindent, akkor... Most már lehet, mert most már kint van. Ja, hogy ilyenkor már lehet, az van, hogy ha már kikerült, és már tudnak róla, akkor így lehet mondani azt dolgokat. Azt hittem, hogy életem végéig levadásznak értem. Ja, küldik a Sky Showtime kommandót, vagy valami. Tehát ez, én még ennyire kaotikus szinkronizálást nem láttam, pedig azért olyan 90 tája óta csinálom ezt a szakmát. De az, hogy egy sorozatot el kell kezdeni úgy, hogy valóban megvolt az első két rész az első évadból, és utána jöhet az ötödik, az utolsó, ahol a karakterek is már egészen máshogy viselkednek, és azt se tudja, gondolom, szerencsétlen színész, ahogy nem feltétlenül tudom én sem, mint fordító, vagy ilyen, hogy mondjam, szakértő, vagy lektor, hogy ott hogy kéne valakinek viselkedni. Tehát, hogy beledobtak minket a mélyvízbe azzal, hogy oké, akkor itt az utolsó évad, és innen megyünk visszafelé, negyedik, harmadik, második, majd az elsőnek a maradéka. És egy csomószor volt az, hogy vissza kellett hívni színészeket, nem tudom, hogy te éppen ebbe belekerültél-e, ilyen pótfelvételekre, mert úgy a következő, illetve hát nyilvánvalóan előző évadnál kiderült, hogy ó, bakker, itt valamit rosszul csináltunk, és akkor gyorsan írtam, hogy gyerekek, ezt meg kéne változtatni, és akkor három mondatot újra föl kellett venni. Ebben a sorozatban, a Discovery-ben én leginkább ilyen lektorként vettem részt, tehát volt egy ilyen, azt hiszem, talán 4 fős csapat, amelyik írta a szövegeket, így váltásban, és hozzám futott be először mindegyik, ami azt jelentette, hogy én mindegyiket átolvastam, megnéztem hozzá az adott epizódot, amit szerencsére most lehetett látni. Volt nekem is szerencsém olyan filmekhez, amikor semmit nem lehetett látni, csak tele feliratozták mindenfélével. És akkor azt ott javítgatni kell, mindenféle javításokat bevezetni, úgyhogy ott maradjon a régi is, de hogy mindenki lássa, hogy mi a javítás. És tehát minden átfutott rajtam, így került aztán tovább a szinkronstábhoz, és remélhetőleg úgy vették fel ezekkel a javításokkal együtt. Beszéljünk még egy kicsit a technoblabláról, mert az mindig érdekes dolog. Egyrészt téged arról kérdeznélek, hogy azért hozzád jó pár ilyen kifejezés honosítása, vagy megalkotása, magyarosítása kapcsolódik, illetve nektek meg nagyon sokszor kellett kimondanatok ilyen technoblablát. Van-e esetleg, ami már így fejből esetleg megy, és vissza tudtak emlékezni, és mondta a karakteretek? Ez ilyen... Azért a fézereket élesíteni azért az mindenféleképpen megvan. Nekem vagy az volt, hogy tehát sikerült így szinte próbával, vagy próba nélkül is egyszer áthaladni rajta, és yes, megvan, nem kell visszamenni, vagy az van, hogy annyiszor kellett visszamenni, hogy már, tehát nem, nincs egyébként, egyáltalán nem emlékszem. De azt tudom, hogy volt egy-kettő, aminél tényleg vissza kellett menni folyamat, hiszen nem 20-szor felvettük, hogy sikerüljön. Kevés ilyen volt, de volt egy-kettő ilyen kifejezés, ami egy nagy monológ végén, és hogyha a legvégén van, de ha előtte nem veszel levegőt úgy, hogy aztán az nem fog kijönni, és még belebakizol abba, hogy ki, akkor azt újra kell venni sajnos. Úgyhogy volt egyszer-kétszer, de semmire nem emlékszem. Meg hát Tili egyébként is egy ilyen emocionális lény, szóval, hogy ő ha felspanolja magát, és akkor az hangban is
felspanolja magát. Nyilván színészek vagytok, naponta szinkronizáltok 100 000 dolgot. A legegyszerűbb magyar szavakba is bele tudunk bakizni, nem kell nekünk technoblablának lennie. Szóval... Volt esetleg, amire visszaemlékeztetek, nem ilyen jellegű nehézség, hogy mondjuk kevés volt az idő, vagy nem tudom, a stúdió hajtott titeket, hanem bármi a forgatás során? Erre adok egy kis időt. Jó, nem, abszolút nem, hát így kapásból. Ja nem, csak annyi, hogy szerintem, amit említettél, hogy azért a határidő, szóval, hogy ha csak 10 évre visszagondolok, már ahhoz képest is pedig már az is egy nagyon gyors tempója volt a szinkronnak. Tehát, hogy amikor mondjuk, ha a szinkronról ugye unblock beszélünk, hogy a nagy régi szinkronok, amikor még talán a Sinkovicsék szinkronizáltak, meg ilyen nagy színészeink, egyrészt technikailag ott is lehet látni, hogy átbeszélnek szüneteket, rövidebb, hosszabb, de egyszerűen a játék sokkal jobb, mert sokkal több idejük volt. Volt színészvetítés, amikor filmeket levetítettek színészeknek. Legendás sztori, hogy a Harkányi Bandi ki volt hívva a kuka szerepére a Héttörpében, megnézte a filmet, majd hazament, és soha többet nem jött vissza, mert a kuka néma. De hogy volt ilyen, volt még erre idő, hogy színészvetítések történnek, hogy a Végvári Tamás az Al Pacino szövegkönyveket hazavitte, és jegyzetelt bele. Most meg már minden digitális, sőt a szerverek azt hiszem nem is Magyarországon vannak, hanem Lengyelországból kapjuk a képet, tehát hogyha Lengyelországba bedugnak egy hajszárítót, akkor lehet, hogy lecsapódik a magyar szinkrongyártás. De tényleg, hát van ez így. Elképzelem, hogy egyik nap bemegyek szinkronizálni Discovery, nem tudom, legújabb évad király, és egyszerűen így lekapcsolódik minden telefonálat. Merülővízforraló miatt. Mi volt a baj? Semmi, a feleségem olyat szárít, bocsi. De nagyon gyors lett. Tehát már az az idő sincs meg, hogy a papírral te babrálsz, hogy amíg átlapozol az egyik jelenetről a másikra, hanem most már rögtön odaugrik a szöveg, és megyünk, és egyszerűen nagyon-nagyon gyors a tempója. És hát szerintem ez még a színészek szerintem még nagyjából tudják bírni, ott az a lehet, de azt az időt, amit egy szövegírónak kell, azt egyszerűen nem lehet megspórolni, mert hogyha nem talál ki arra egy jó fordítást, akkor ott vagyunk mi a mikrofon előtt, hogyha gyengébb a szöveg, és mi is érezzük, hogy gyengébb a szöveg, ott akkor vagy abban az 5 percben eszünkbe jut valami, mert különben menni kell tovább, mert föl kell venni 2 részt, vagy azt mondjuk, hogy hát ez így maradt. Szóval a tempó az mindenféleképpen egy ellensége a munkának. De amikor, ugye sokszor hallunk, hát mai napig azért eléggé népszerű téma a szinkron, és amikor erről hallunk, hát akkor azért mindenkinek végigfut a fejébe, hogy hát milyen jó lenne szinkronizálni, milyen jó lenne kipróbálni magadat, amit addig a pillanatig, amíg nem próbálod ki, nem tudod, hogy mennyire rossz vagy benne, úgyhogy... Hát meg igazából az, hogy nem tudja az ember, hogy ez mennyire egy szakma. Tehát igen. Én is mondhatom azt, hogy szeretnék, nem tudom, repülőgépvezető lenni, de nem fogja senki átadni egyik pilóta ülést, hogy akkor gyere, csináld. Szóval, hogy... És nyilván ez kicsit kevésbé para, mert nem kell felelősséggel lenni, nem tudom hány ember életéért, akik mögötted ülnek, vagy nem tudom, most lehet, hogy kicsit drasztikus voltam, csak hogy... Igen, nehéz ez a szakma, nem annyira egyszerű. Sok minden kell. Egy időben még én magam sem tudtam megfejteni, hogy mi az, ami kell ahhoz, hogy valaki jó szinkronos legyen. Mindenki, rendezők ilyeneket mondtak, hogy jó ritmusérzék, jó, ha van, nem tudom. Megosztott figyelem. Igen, tehát egyszerre több mindenre kell figyelni. Nézed magad előtt a monitort, ahol van a kép, most már egy másik monitor, ahol a szöveg, de mondjuk régen papír, néha még most is az van, közben előtted van a mikrofon, a füles, bocsánat. Tehát a fülesbe hallod, hogy mit mond az eredeti, nézed a képet és a szöveget, és közben még a rendező ül egy stúdió mellett egy üvegablakon keresztül, aki amint vége van a tekersnek, kinézi, hogy most ez jó volt, vagy nem, vagy mond valamit még, és közben nem, tehát nagyon, tehát nehéz, nem olyan egyszerű az érez. Meg mondjuk az, hogy van egy szöveg, amit magyarul valahogy hangsúlyoznál, meg központoznál, de nem azt mondja az eredeti, nem ugyanazzal a hangsúllyal, csak hogyha ezt magyarul mondom, akkor nagyon szarul hangzik. Viszont muszáj a legjobban levenni az eredetit, mert van megrendelő, aki visszadobja, és azt mondja, hogy ezt akkor csináljátok meg még egyszer. Szóval, hogy... De egyébként kipróbálni, meg így az első alkalom, hogy először visszahallgatni magunkat, hogy te már azt hiszed, hogy hú, nagyon beleadtál mindent, és kiderült, hogy semmi nem történt, de tényleg.
Az egyik osztályfőnököm az első szinkronos alkalommal a karaktere, konkrétan nem tudom, üvöltenie kellett úgy, hogy a földhöz veri magát, vagy valami ilyesmi. És a stúdióban ezt megcsinálta, hogy felállt a mikrofon elé, most nem fogok elesni, de hogy és így földhöz vágta magát. Majd beszélnek, hogy köszönjük szépen, de ez nem színpad, úgyhogy itt elég csak a hangod. Tehát ez nagyon nehéz, hogy mindent te csak a hangoddal tudsz megoldani. Úgyhogy bocsánat, hogy ilyen hosszabbra sikerült. Ki lehet próbálni, vannak ilyen dolgok. Egyébként otthon is próbálja ki az ember, vagy telefonon keresztül vegyen fel magának dolgokat, vagy lehalkítani a tévét. Mi az elején ezt csináltuk, a koliba lehalkítottuk az 5. emeleten a tévét, és így rászinkronizáltunk, mintha. Tehát, hogy így vicces, jó pofa, de hogy ja, ez egy nehéz szakma. De hát azért néha van, hogy az ember eljut odáig, hogy esetleg felfedezik, és azt gondolják róla, hogy a hangja jó. Én direkt nézek rád, Magdi, mert meg akarlak szólítani, így akarom ráfűzni. Tehát, hogy ugye ez biztos a ti esetetekben is tömegezéssel kezdődött, nem? Vagy nem. Ti, nem. Ó, elnézést, én kérek elnézést. Nem, mert... Mert hogy úgy szokott. Egyetemen volt óránk, nem tudom, hogy nektek volt a ti osztályotoknak, nekünk Aprics Laci tartotta, és... Nem is akárki. És a Szentkirályi úti filmművészeti egyetem részében a nagy vetítőben, tehát egy nagy vásznon rendesen ki volt vetítve, mondta, hogy hát ő nem szereti az ilyen szinkronos hangokat, ő a színészi játékot szereti, és akkor az első órán ő szeretné, hogyha inkább erre figyelnénk. Szóval ő az egyik kedvenc munkájából hoz jeleneteket, így a South Parkra szinkronizáltunk. Szóval, tehát 3 órán keresztül mindenki ilyen hangon, tehát hogy onnantól igazából azt adta át nekünk a Laci, hogy ez egy mennyire játékos, és mennyire rengeteg kötöttség mellett mennyire szabad része. De hogy nekünk igen, volt egy éves vagy fél éves képzésünk, és akkor utána már a Laci, az Aprics Laci vitt minket, bemutatott, és akkor így hordozott minket körbe. Hát vannak a szerencsések, meg a kevésbé szerencsések, akiknek tömegezéssel kell kezdeniük, mielőtt eljutnának az első nagyobb szinkron szerepükhöz. Magdi, légy szíves, mesélj erről. Ugye a tömegezést, az hogy mi például? Az... Hogy mi a tömegezés? Hát amikor vannak olyan jelentek, amikor az előtérben beszélnek a főszereplők, de a háttérben teszem azt mondjuk egy kávéházban, ahol az emberek beszélgetnek, az tömegezés, mert ott ilyen zsibajnak kell lennie, de értelmesen kell beszélni, hogyha kiszűrődik valamilyen mondatrész vagy szó, akkor annak értelmesnek kell lennie. És hát én úgy tömegeztem, hogy úgy kerültem a sorozathoz, hogy a Strange New Worlds-nek a fordítójának segítettem szakérteni, hogy én Star Trek rajongó vagyok. Ez nem derült még ki senkinek se eddig a mai nap folyamán. Nem gondoltuk. és hogy kellett neki egy olyan szakértő, aki, mert nagyon jó volt a fordító, csak ő nem csinált még Star Trek-et, és ugye ez a terminológiája elég nehéz. Hát ugye Attila az, aki így teremtett egy terminológiát, úgyhogy az ő szövegeihez is kellett alkalmazkodni, és nem akartak butaságot belefordítani véletlenül se, és akkor, hogyha valamilyen olyan kérdés volt, akkor tőlem kérdezték, és a végén megkérdezték, hogy nincs-e kedvem tömegezni, és én imádom a szinkront, meg úgy az egész milliót. Én egyszer már szinkronizáltam, de az egy amatőr szinkron volt, bár egyébként nagyon profin csinálták meg, van egy 70-es évekbeli Star Trek rajzfilmsorozat, amit soha nem hoztak be Magyarországra, valószínűleg nem is fogják, mert már technikailag már nem olyan, hogy bemutassák szerintem. Viszont a rajongók szeretik, mert hát az mégiscsak hozzátartozik a Star Trek univerzumhoz, és olyanok csinálták meg a szinkronját, hogy így házi stúdióban lett felvéve, de nagyon profi volt, mert így tehát meg volt rendesen, úgy, ahogy a rendezőknek, hogy volt az üvegfal bent, ment a monitoron a számláló, tehát mindent úgy, ahogy a stúdióban van, csak hát ezt egy háznál vették föl. És a főbb szerepekre olyan emberek voltak, akik nyilván ők is rajongók, akik már valamelyest azért szinkronizáltak kisebb szerepekben, tehát hogy azért tudtak valamit erről a szakmáról,
és olyanokat kerestek a mellékszerepekre, akik rajongók, és szívességből nyilván meretett, ezt mindenki csak a saját szabad idejéből áldozva csinálta, és én ott találkoztam először a szinkronnal, és kaptam ott egy szerepet, és azért volt egy kis önbizalmam, mert hogy ott nagyon megdicsértek, hogy mennyire jól csináltam. A házi szinkron stúdióban nagyon megdicsérték. Bocsánat, és... nekem a házi dicséret is nagyon jól esett. Nem vitatom át. Egyébként ott is így profi meg volt írva a szöveghoz, tehát ők is ráírták így, tehát rajongásból is megcsinálnak. Én is csináltam már ilyen fan szinkron verziót, hogy a kedvenc sorozata is nincsen, és behívott, hogy egy negyed órára valamelyik kisebb karakterre. Mondtam, hogy persze, jól van, ismerősöm volt, és hogy vagy ilyen ismerősöm ismerőse, és hogy akkor megcsinálom neki azt a picit, és tényleg ő is otthon ezt magának saját szórakoztatására, ezt nem tudom, valahol föltöltötte. És akkor így ugyanúgy, ahogy a stúdióban tett, ugye a fülesbe ment nekem az angol szöveg, néztem ahogy ment a... Igen, a tempót, mindent ugyanúgy kellett csinálni. Nekem egyébként a szinkronnál volt nehézség, abban volt egy nagyon-nagyon nehéz nekem. Nem a szöveg volt, abban is volt, mert egyébként abban is volt ilyen technoblabla, de nem is az volt a nehéz, hanem volt egy olyan jelenet, hogy a szereplő rángat valamit, és nyögnie kell. Az nagyon nehéz volt. Komolyan sokkal nehezebb volt, mint bármilyen szöveget elmondani. Igen, tudom, hogy a színészek nagyon utálják csinálni. Azt, amikor azt kérem, nem hogy mutassák meg, hogy hogyan hozzák a karakterüket. De Magdi, ez szerintem itt most mindenkit érdekel. Nem, ezt nem akarjátok. Az a Patreon változatban. Nem, egyébként, bocsánat, csak kiegészítem, hogy az sem mindegy, hogy most van előtted egy szereplő, aki mondjuk leül egy székre, és amíg leül egy székre, te annyit mondta, hogy leülök egy székre, oké. De ezt ő úgy mondja, hogy leülök egy székre. Tehát, hogy benne kell lenni, hogy nem csinálod meg, de meg kell csinálni egy kicsit befeszítve a hasizmot, hogy nem tudom mi, hogy így úgy csinálsz, mintha nem tudom, most nagyon húztál volna valamit, mert beakadta nem tudom mi alá, de úgy, hogy ezt mind fizikailag nem csinálod. Mint a csókolózás a romantikus filmekben. Igen, ennyi. Abszolút. Ez a legjobb, reggel 8-kor bemész, és van valamilyen csókolózós, szexelős jelenet, és falod a öklödet meg, nem tudom. Szakítás után, amikor összetörik a szívedet. Covid előtt még volt azért, hogy többen, a Covid óta azért most már csak egyedül vesszük a szinkronokat, de Covid előtt bőven volt az, és tényleg reggel 8 egy vadidegen ember, és akkor egymásnak estek, szóval, hogy vannak ilyen pikáns dolgok. Amúgy nekem az egyik legnehezebb dolog a lihegés volt, tehát lihegni egy, nem tudom, próbáljátok meg 10 másodpercig folyamatosan lihegni, és igen, tehát de nincs az az ember, aki nem, és az te a... Nem akarok hülyeséget mondani, de a Tilinek volt egy olyan jelenete, nem tudom, hogy hanyadik évadban, amikor valami futóverseny, és kiszáradt szájjal, és röpte, és közben még beszél is, és fut, és meghal, és nem tudom, és 5 percig tartott az a jelenet így úgy egybe, mert nyilván én csak az ő részeit nézem. Tehát a végén így tényleg az volt, hogy ülve vettük fel azokat a részeket, de még így is a végén az volt, hogy oké, akkor most egy kicsit álljunk meg, nem kapok levegőt. Én erre visszadobnám, hogyha említettem az animációt, hogy ott azért jóval több az ilyen goofy dolog a fordítóknak, amikor néha csak odaírják, hogy hangok, és abba bármi lehet, és talán odaírja, hogy 4:30-tól 6:20-ig, és akkor tudod, hogy van egy 2 perc, amikor itt most nem szöveg nem lesz érdekes, de nézem, hogy mit csinál, hogy ezekkel hogy lehetnek, vagy ez mennyire ott van még nektek, hogy erre is oda kell figyelni. Hát ezt az ember lelkiismeretessége, meg kedve, meg vagyunk, a határidő válogatja. Mi hálásak minden leírt betűért. De emlékszem, ennek a Discovery felvételnek volt 2 előzménye, mert hogy leadták újra, sőt, talán több is volt, de hogy a Voyager-eket, meg a DS9-t újra kellett szinkronizálni, mert nem voltak meg a régi szinkronok, és az egész országban én voltam az egyetlen, akinek megvolt még az összes szövegkönyv, ami alapján fölvehették újra. És a DS9-ból valami 2 rész, vagy talán már a végén csak 1 nem került elő, és akkor azt mondta nekem a gyártásvezető, hogy jó, Attila, akkor írd meg. És abban volt egy temetési jelenet, ahol a Kira Neris neked mond, nyilván meg az a közönségnek valamit, mond egy ilyen búcsúztató szöveget, ami alatt megy egy tömeg,
és fölötte egy narrátor szöveg. És az egyiktől a másikat az Istennek nem lehetett hallani, de ezt meg kellett írni mind a három réteget így 5-6 percen keresztül, amíg ez a szöveg ment, hogy minden meglegyen. Tehát ezek borzasztó melók. És őszintén szólva például én személy szerint imádom Woody Allen filmjeit, szinkronizálni utálom Woody Allen filmjeit, tehát egymás szavába vágnak, általában hatan vannak egy szobába, és mindenki egyszerre beszél, és kiukasztottad annak idején a VHS-t, amiről dolgoztunk, most már ugye a fájlokat nehezebb, de ahányszor vissza kellett tekerni, hogy most a másik mit mond, most a harmadik mit mond, és akkor közben elfelejtettem, hogy az első mit mondott, mert azt nem írtam föl. Szóval ez rettenet. Egyébként de igen, van, amikor aztán annyi lesz belőle, hogy lihi ettől eddig, vagy hangok, vagy ilyen bárnyüzsi, meg ezek szoktak igen. még lenni. Ha az embernek van kedve, meg energiája, akkor azért szokott beleírni egy pár mintamondatot, hogy ezek mentén lehet tovább kombinálni. De a kedvenc még az is, amikor így azt mondják, hogy ez fent van az optionon, nem veszük fel, és így yes, akkor nem kell csinálni, nem az eredeti csinálja. Én meg nem szeretem az optionöleket. Én csak hallgatni nem. Ha dolgozom, akkor igen. Ugye, azt mondjuk el, hogy ez azt jelenti, hogy mondjuk a szövegben, amit magyarul néztek egy filmet vagy egy sorozatot, és akkor mondjuk van benne, nem tudom, ásítás, nevetés, köhögés, valami, amit nem a magyar színész csinál meg, hanem az eredeti hangsávról kerül rá. Ezt a gyártócég, a forgalmazó is megszabja, tehát nem lehet átszinkronizálni. Visszatérnék még a tömegezésnél is ugyanez, tehát hogy nekünk nem volt szöveg, hanem azt mondták, hogy most éppen találat érte a csillaghajót, és most rohangálás van a háttérben, mondjatok valamit. Jaj, a szemem! Igen. Igen, ezt akartam mondani, hogy ha valami a szinkronon belül szerintem tökre tisztelem és becsülöm, akkor az, amit a tömegesek csinálnak, mert ott konkrétan nagyjából be van vagy így leírják, hogy itt most tényleg ez történik, és akkor így tessék improvizálni. És akkor piros gombtól a piros gomb lenyomásáig, amíg az el nem tűnik, te ott állsz kiszolgáltatott helyzetben, mert most lehet, hogy elkezdenél egy párbeszédet, de gyakorlatilag nincs hozzá senki, aki kapcsolódna, de akkor ő is azt mondja, és tehát, hogy én nekem az nem menne, úgyhogy én nagyon örülök, hogy nem így kezdtem, de viszont minden tiszteletem azért, azért aki a jó csinálja. Tömeges csoportokban már összeállnak egy olyanok, mi azért az Aprilis Laci minket elvitt azért tömegezni, és hogyha valaki azt mondja, hogy strand van, és akkor dobom, akkor valaki biztos, hogy rá fogja vágni, hogy megvan, és tehát, hogy ott igen. Már összejön olyan dinamika, meg azért annak is van szépsége, tehát volt valami akciófilm, ahol egy főhős fölmegy a toronyszoba legtetejére, mert ott van a maffia főnök, és azt kell kinyírja, de ott van 200 ember a torony a földszintjétől a tetőtérig, és hárman voltunk, akik folyamatosan haltunk a toronyban. Tehát be voltunk osztva, hogy egyes, kettes, hármas, és így ment föl, és föl kellett menni 100 emeletig, és végig haltunk, és múltkor beszéltünk a Fehér Tibi kollégánkkal, hogy ő volt a főhős abban a filmben, aki ment föl ezen a toronyban, és akkor összetalálkoztunk, hogy hát azt mi nyomtuk végig, négyen megcsináltuk az egészet. Egyébként, vannak szépségei a tömegnek is. Egyébként utána, tehát hogy így kaptam egy karaktert is a Prodigy-ben, igen. És egy, hát nem nagy szerep, egy kis mellékszerep, de én nagyon büszke vagyok rá, mert tudtam, hogy kit szinkronizálok. Erin McDonaldot, aki egyébként egy élő személy, ő egy fizikus hölgy, aki a Star Trek-hez szokott ilyen technikai tanácsokat adni, és tiszteletből csináltak neki egy animációs karaktert, aki egyébként nem élő szereplő, illetve de a végén élő szereplőként is megjelenik, de ott a jelenetemben először csak a komputerben egy ilyen az időutazással kapcsolatban adott tanácsot a főszereplőknek, úgyhogy Bálinttal volt közös jelenetünk, de most találkoztunk élőben először, mert hogy ezt úgy veszük fel, ugye, hogy én is csak egy mikrofon előtt álltam, de nagyon izgalmas volt, tehát nagyon-nagyon érdekes volt, meg visszahallani. Tehát, hogy ugye én nem vagyok hozzászokva, nyilván én nem hallom a hangomat annyiszor, és nagyon érdekes volt hallani, ez az én hangom, úristen, furcsa, de és kérdezte is valaki tőlem, mert hogy ugye nyilván én nem szoktam szinkronizálni, tehát ez tényleg nekem egy újdonság, hogy mennyire zavar, hogyha megnézem ezt a részt, hogy hallom a saját hangomat, és hogy elviszi-e de egyébként nem. Tehát, hogy, mert nem hogy így hallom a hangom. Nézed, már tudod, hogy azt te leszel. Tehát, persze, hogy már az se segítene, hogyha átkapcsolsz.
De én nagyon büszke vagyok rá, mert így nyilván rajongóként benne lenni egy olyan sorozatban, az már majdnem olyan, mintha szerepeltem volna a sorozatban. Én végül is szerepeltem, csak a magyarításában. És neked ilyen kicsit outsiderként mi volt a legnagyobb kihívás ebben? Mondjuk a tempótartás, a hangsúlyozás. Tehát én, amikor az agymenőket csináltuk, egy sajtónapon, akkor hát gyakorlatilag kb. A sajtónon kívül minden férfi szerepet én csináltam, mert csak csaj újságíró kollégák voltak. És én csináltam a bemondást is, amit ugye a Korbuj Péter szokott, agymenők és akkor a cím. És én tökre meg voltam győződve, hogy agymenők, a lánykéréses kérés, tökre eltaláltam, és nem jó, újra. És így 30-40 alkalommal, és én egyáltalán nem hallottam a különbséget, pedig podcastekkel meg ilyen dolgokkal foglalkozom, tehát nyilván a saját hangomat én abszolút máshogy hallom. Neked mi volt a legnagyobb nehézséged? Nehéz egyébként, nekem egy picit néha a belépés, hogy jó helyen lépek be az egészbe, bár figyeltem nagyon, de egyébként olyan sokat nem tévesztettem, nem kellett túl sokszor felvenni. A másik, ami talán nehéz, az pont a színészmesterség. Tehát, hogy ti nagyon tudtok játszani a hangotokkal. Én azért amatőr vagyok, tehát én. És amikor így mondta a rendező, hogy ezt most ünnepélyesen mond, és ezt könnyen mondja, hogy én mondjam ünnepélyesen, de nyilván nem tudok így hirtelen olyan lenni, és akkor így próbáltam valahogy így koncentrálni rá, hogy ezt hogy kell ünnepélyesen mondani. Egyébként ez csak annyit mondanék, hogy ez nem feltétlen színészmesterség rész. Tehát vannak olyan színész kollégák, akik nem tudnak jól szinkronizálni, és ugyanazt akár megélik, mint egy amatőr, amikor először elmegy és kipróbálja. Szóval ezért mondom, hogy én az elején nem tudtam, hogy mi kell hozzá, vagy mi nem, és itt, tehát, hogy na mindegy, igen. Szóval, hogy ez csak így mentségként, vagy nem is, tehát, hogy ez gyakorlás kérdése, hogyha minél többet gyakorolja az ember, akkor utána már benne van, de hát mi sem az elején főszerepekkel kezdtük, szóval. De dicséretnek vettem, hogy egyébként egyszer csak felhívott a Dani, ugye a szinkronrendező, hogy van egy kis gond, mondom, mi visszatért a karaktered, úgyhogy gyere be még egyszer, nem tudta, hogy még egyszer fog szerepelni, de nem volt olyan nagy, hát az is egy ilyen kis rövidke dolog volt, de semmi gond nem volt vele, csak így vicces volt, hogy hát visszatért a karakter. A stúdióban meg jön Magdi, úristen, dugjátok el a nőket, a szüzeket, a gyerekeket, mindenkit. Szóval nektek mi volt az első ilyen nagyobb szinkron szerepetek? Amit így... Most, hogy kimondtam, hogy én nem senki nem főszereppel kezdem, hogy rájöttem, hogy de. Mármint, hogy én nekem az első az volt, de úgy, hogy semmi... Tehát elkezdtünk tanulni az egyetemen, egy fél éves kurzus volt, és még mielőtt az osztályunkat tanították volna szinkronizálni, azelőtt egyébként a Stern Dani, aki ezt a Discovery-t is csinálta, ő csinálta meg a Cameron Post Rossz nevelés című filmet. Amiben egy tini csaj, aki éppen kitalálja, hogy ő leszbikus, de a szülei azt mondják, hogy ez egy Istentől való rossz gondolat, úgyhogy egy átnevelő táborba elküldünk téged, ott téged majd megnevelnek, és majd akkor tudod, hogy ez nem jó. A legtöbbször csak ilyen igeneket, nemeket mondott volt egy-egy mondat. Ő volt a főszereplője ennek a sztorinak, de sok olyan jelenet volt benne, ami nem igényelt feltétlen olyan nagy tudást. És ő úgy volt vele, hogy ő bevállalja, meg kipróbálja, hogy milyen. Én nekem fogalmam nem volt arról, hogy mi az, hogy tekercs, most sincs, de viccelek, hogy az elején a szövegeknél oda van írva, hogy KK, VKK, hogy ezek mit jelentenek, hogy képen kívül, vagy hogy a vége képen kívül. Tehát, hogy ezek mind-mind segítségek a papírból, de hát én nem értettem hozzá. Mindegy, valahogy ez lement. Én nagyon élveztem, csak utáltam az elején a rövid mondatokat. Tehát azt, amit egy, nem tudom, egy hosszú mondatba bele lehet tenni egy csomó érzelmet, vagy kicsit könnyebben rákapcsolódik az ember, tök jó. De mondjuk egy igenbe beletenni azt, hogy ezt most dacosan mondod, mert 16 éves lány vagy, akinek a tele van a töke az apjával, és különben is majd én azt tudom, és hogy ebbe az igenbe ez így mind legyen benne, az ilyen, úristen, visszahallgatva, szörnyű volt. De így, igen, úgyhogy ez volt nekem az első munkám. Bálint? Első nagyobb szerep? Szerintem nekem mind a kettő sorozat volt, az egyik egy animációs sorozat volt, az OKKO Legyünk Hősök című Cartoon Network sorozat volt, ahol a Radiklésznek lehettem a hangja, és a másik szerintem egy, talán Danny Boyle csinálta a Bizalom című sorozata, Donald Sutherland-el, ez a Getty story
ugye a kőgazdag amerikai családba, aki az eltűnt fiúnak a sztoria, és ott voltam én az eltűnt geti fiú, és az a két sorozat volt szerintem, ami az első nagyobb munkám volt. Az előbb már így vicceltem ezzel a dologgal, hogy ugye a színészek nem szeretik, főleg amikor nem látják a szereplőt, hogy utánozzák a hangot, és nem is arra szeretnének kérni titeket, hogy utánozzátok a karaktereteket, de azért, ha egyetértetek velem, ugye a Tilly egy kicsit, picit magasabban beszél, kicsit ilyen olyan, nem tudom ezt szakmailag, hogy hívják. Tehát nyilván a beszédhangodat én azt érzem, hogy... Már tudjuk, neurotikus, nem? Nem akarom kimondani újra, köszönöm szépen. Amíg hát te egy ilyen kis jó értelembe vett Manu vagy a szerepet szerint. Igen? Igen. És ez meg egyfajta ilyen, hát nem is tudom ezt, hogy hívják, segítsetek kérlek. Szóval egy ilyen kicsit rajzfilmesebbre kell venni a figurát. Nyilván teljesen más... Talán szélesebb a spektrum, vagy a skála, ami mozoghat egy animációban a színész hangja. Igen, de én mindig azt veszem észre például, én nagyon-nagyon szeretem Dózsa Zoltán hangját, ugye, aki az Arnyal Bőrben című sorozatban is szerepelt annó, és ő egyébként a Csillagkapu Atlantisban a Shepard a lezredes, és de ha amúgy hallod beszélni, interjút adni, vagy bármi, akkor tök más hangja van. Tehát szinte, mintha nem is ugyanaz az ember lenne, legalábbis az én fülemnek, pedig nem tesz rá ezekben, tehát ezek nem olyan szerepek, ahol nem tudom, valamilyen elváltoztatott hangon kéne beszélni, hanem egyszerűen az egy, gondolom, egy másfajta technikát igényel, és ettől egy kicsit mondjuk a hangtónus megváltozik, mint rádiósoknál például, hogy az egy mikrofon mögött ilyen kis bugó hangon beszélnek. Hát alapvetően azért emeltebben kell beszélni, meg intenzívebben, mint ahogy most így beszélgetünk, hogy így el vagyunk. De ott így munka van egyrészt, másrészt meg nagyon kell követni az eredetit. És nem csak az, hogy a hang alapján megyünk, hanem hogy a kép, amit nézünk. Hogy nem is tudom... Ki mesélte most, hogy kérték tőle, hogy jaj, mondjál valamit ilyen hangon, léci, hogy így utánozd ezt, meg azt is így, vagy nem tudom, akár tőlem is kérhetnének bármit, vagy most ugyanígy, hogy Tillit utánozzam, nem tudom. Hogyha elém raktuk egy képet, vagy mondjuk egy jelenetet, akkor így lehet, hogy tudnék menni rá, de amúgy meg nem, mert annyira sokat ad hozzá a mi hangunkhoz is az, hogy nézzünk egy képet, és közben hallgatjuk az eredetit. Meg milyen szituba van, mennyire kell feszesnek lennie, nem feszesnek lenni. Milyen a helyzet most, egy kicsit ilyen izé, vagy kicsit túl pörög, és neurotikus, vagy kicsit hülye csaj, és egy olyan vicc, nem? Tehát, hogy nem lehet. Tehát, hogy követni kell, és így semmiből előhúzni, ez egyrészt nekem nem megy, nekem nagyon nehéz, vagy van egy-két karakter, akit biztos tud az ember utánozni, de mindenkit nem. És talán ezért is van különbség. A között, hogy most így beszélgetünk, meg a között, hogyha munka van, mert az... A karakteres hangok azért az évad kihagyások után szoktak érdekesek lenni, hogy milyen hangot csináltunk ennek a tavalyi évadba? Rekedtebb volt, vagy föntebb volt? Mi? És akkor néha elővesszük, vagy a színész maga, hogyha tudja, hogy az valami ikonikusabb szerep volt, akkor legalább egy másodperce belehallgat, hogy egy évvel korábban milyen hangot csinált annak a figurának, szóval ezek inkább akkor szoktak előjönni. Meg talán fontos az is, hogy mondjuk egy rendező, akinél van az adott munka, neki mennyire fontos ez. Neki, és most nem feltétlenül az, hogy minőséget képvisel, vagy nem, mint rendező, de közben egy picit ez is van, hogy vagyunk annyira... nem tudom, körültekintőek magunkkal és a sorozat iránt is van egy olyan tisztelet, hogy megadjuk neki azt a plusz munkát, vagy bocsánat, csúnyán akartam beszélni, de nem beszélek. Szóval, vagy tök mindegy, és akkor engedjük el az egészet, csak bemegyünk, dolgozunk, gyorsan végezzünk, azt menjünk haza, ennyi. Tehát, hogy nem mindegy a hozzáállás sem. Szerintem. De valahol ez a Star Trek-nél, ez vagy a Stern Dani, aki szerintem mind a két sorozatnak a rendezője, nálatok is a Stern Dani, nálunk is a Stern Dani a rendező, tehát, hogy ő valahogy erre külön adott, mert neki ez gyerekkorában valahogy egy fontos filmes élmény volt, és egyszer az ő figyelmén is múlik, és tudja fejből, és például nálunk a mi sorozatunkban nagyon sok karakter jön vissza a múltból, a Janeway figurája, tehát hogy nagyon sok minden, és hogy próbált is a szinkronban visszahívni, akiket lehet ugyanazokra a szerepekre, hogy ugyanazok a hangok szólaljanak meg, vagy minél közelebb találjon hozzá hangot, de ez egy nagyon, szerintem tényleg a szöveg és egy rendező
Tehát, hogy a szövegbe az legyen leírva, a rendező tudja, hogy hol vagyunk, mert amikor a színész oda kerül, ott már sajnos nagyon kevés idő van arra, hogy agyaljunk, hanem csak csinálni kell. Egyébként meg tudom erősíteni, hogy ő nagyon igényesem, ezt így rajongóként mondom, hogy volt már olyan, amit megkérdezett tőlem, hogy azt így, hogy csináljuk, hogy biztos jó legyen. És ez egyébként nagyon megtisztelő is, hogy egy rendező ennyire figyel arra, hogy a rajongóknak megfeleljen. Igen, meg én emlékszem, hogy itt nem emlékszem arra, hogy milyen hangszint adtam a Tilihez, de azt tudom, hogy volt olyan, hogy elkaptam, volt olyan, hogy nem, és amikor nem, akkor mindig beszólt kintről, hogy így most ezt egy kicsit úgy, hogy nem tudom. És vártam, hogy mikor szól, mert én nem tudom, hogy mit csináltam, úgy igazából, mármint, hogy mi volt az a konkrét hang, de meg volt valami, és kicsit közel volt az eredeti saját hangomhoz is, de ő kívülről, amikor azt hallott, hogy kicsit elengedem, akkor így újra szólt, hogy na, akkor gyeplőket a kézbe, és újra fogjuk meg ezt a dolgot. Ti nagyon fiatalok vagytok, és talán egy másik generáció, másik színész generáció tagjai, mint a, hogy mondjam, tiszteleteljesen mondom, a régi nagy öregek, és most felsorolhatnék akár a Star Trekben szereplő nagyon-nagyon-nagyon sok színészt, és ugye azért azt tapasztaljuk, hogy sokaknak a rajongóként, tehát azonosítunk benneteket azzal a karakterrel, akit játszottatok, tehát értsétek jól, de én nagyon szeretném, ha te Tili lennél, nagyon szeretném, ha te Dál lennél, és mint rajongó igazából így is állok hozzátok. Mi erről a véleményetek? Úgyhogy mondom, szerintem a ti generációtokat ez ennyire már nem érinti, mint a korábbi generációt, ahol botrány tört ki, ha nem tudom, Krisztina Applegate nem, Zsigmond Tamara volt, holott egyébként sokszor nem Zsigmond, ami csinálta Krisztina Applegate-et, szóval. Szerintem még színészként megtisztelő, hogyha valaki és a többség mondjuk azt mondja, hogy én ennek a hangja vagyok, és eként tudnak elfogadni. És különben akkor köszönöm szépen, de mondjuk nem nézem meg ezt a mozit, mert ennek ez az ember volt a hangja, és nem vagyok hajlandó. Egyrészt megtisztelő, másrészt nem mindig. Nekem az elején voltak, amikor elkezdtem szinkronizálni kérdés, hogy miért történik ez, hogy a kedvenc sorozatomat egyik évadról a másikra leváltják a hangját. Miért? Egy csomószor benne van az, hogy lehet, hogy elment szülni az adott szereplő, és hát nyilván tökre megértem, nem tud akkor tovább a hangja lenni. Vagy átkerült másik stúdióba. Lehet, hogy valaki nem nézte meg, hogy korábban volt-e valaki ennek a hangja, vagy nem volt. Nekem, én azt gondolom, meg minden színésznek megtisztelő, hogyha azt gondolják az emberek és a többség, hogy én ennek az embernek a hangja lehetek, vagy ennek a karakternek, mert akkor az így egyrészt olyan, hogy akkor valami jót csinálhattam, amiért vele páros vagy hoznak össze, illetve akkor valami maradandót alkothattam talán, ami most már itt marad, és egy bizonyos rétegnek a nem tudom, kedvence lett, vagy valami ilyesmi. Úgyhogy egyrészt jó, meg igen, jó. Hát igen, én végülis az elején ezt mondtam, hogy amikor tudtam, hogy egy Star Trekbe, akkor az mindenféleképpen öröm volt, mert az mégiscsak egy olyan közösség, ahol legalább lesz egy ember, akinek ez a sorozat valamire a kedvence. És akkor lehet, hogy az én figurám a kedvence, és akkor tényleg neki ez éves esemény lesz, hogy mit tudom én, bejön a hideg idő, és lejátsza magának a, mit tudom én, 3-4 évadot, nem tudom mennyi lesz belőle, reméljük folytatjuk. Szóval bármi, hogyha egy ember megismeri, vagy több, az mindenféleképpen jól esik. Tehát, hogy ez egy hálás Magdi, dolog. Mint az egy ember. Nem viccelek, de ti mit gondoltok erről? Mennyire azonosítjuk a hangokat? Nem a saját tudat. Nyilván nem. Rajongóként elsősorban például. Igen. Én szeretem a szinkront is. Én néztem angolul is ugye a sorozatot, de én szeretem a magyar szinkront is. Tehát én ilyen kettős vagyok, mert nem tehát nekem vannak hangok, amiket azonosítok a karakterekkel, ez tényleg így van. És nagyon zavaró, hogyha nem az a színész adja a hangját, mert az olyan, mintha megszólalnál és más volna a hangot. Tehát, hogy az hozzátartozik az ő arcához, karakteréhez, a stílusához az a hang. Bocsánat, csak hogy van ez a bommó, hogy
hogy fiatalon, ha már itt megkaptuk ezt a kedves jelzőt, amelyik rám volt csak kapufa, de mindenféleképpen, hogy van, hogy az elején az ember küzd azért, hogy végre egy skatujába bekerüljön, és aztán meg egy életen át küzd azért, hogy abból kitörjön. Szóval, hogy fiatalon az ember nagyon örül, hogyha valahogy megjegyezhető lesz, valami az ő nevéhez kapcsolódik, valami egy picit betette a lábát az ajtón, és elkezd bemenni, és amikor már eltelik 20 év, és mondjuk teszem azt, még mindig ugyanazzal emlegetnek, akkor vagy megbékélsz vele, és tudod, hogy ez úgyis, ez nem rajtad múlik, ezen te változtatni nem tudsz, hogy az emberek hogy gondolkodnak, de tehetsz mondjuk azzal, hogy mondjuk más fokat válasz, vagy más valamit, szóval elején mindenféleképpen a pályának ez egy jó dolog, hogyha valamiről, bármiről megjegyezhetők vagyunk, és belopjuk magunkat valakiknek a szívébe. A Star Trek színészek küzdöttek vele azért, hogy azonosították őket a karaktereikkel, tehát nyilván egy hangnál... De szerintem a végén lehet, hogy voltak olyan időszakok, amikor megbánták, hogy elvállalták, vagy nem tudom, pont most láttam valami interjút az Olafnak az eredeti hangját játszó amerikai színészről, aki már bánja, hogy nem változtatott jobban a hangján, mert bárhogy az civil életben megszólal, hogyha ott van egy 6-7 éves gyerek, akkor már rögtön rácuppan. És ő bánja, hogy nem csinált egy durvább hangot neki. Van ilyen egyébként, hogy így utólag megcsináltok egy szerepet, és akkor akár tévében látjátok, moziban, stb., és akkor azt gondoljátok, hogy jó, de azért lehetett ez volna jobban valamit csinálni. Én csak a hibákat hallom. Persze, vagy nem tudom, ez olyan dolog, hogy amit ma megcsinálok, vagy ma mondok, azt ma lehet, hogy hitelesen, és tökre helytállónak gondolom, de hát ahogy változik az idő, meg körülöttünk az emberek, a tényezők, a környezet, és mi magunk is fejlődünk, egy hónap múlva mondjuk lehet, hogy már nem ugyanazokat a dolgokat mondanám, mint most itt, de mind a kettő helytálló, de ez valahogy az időnek is a szépsége, vagy annak, hogy ezt akkor ott úgy lehet. Nem tudom. A technikai hibák zavarnak engem, mert hogy a alakításban valami, akkor azt mondom, hát bakker, ez így sikerült. De hogy a technikai hibát van, nem volt hosszú az a másra hangzó, vagy az a, nem tudom, nem volt elég jól lerakva a pont, és tudom, hogy az már örökre így van fölvéve, az nagyon tud bántani, mert ott érzem azt, hogy lehet, hogy játékban az én színészetem az ennyit tud, ott azon nem tudok változtatni, vagy egyszerűen belőle mennyi jön ki, de a technikainál is ott sajnálom, hogyha esetleg nincs rá több idő, nincs még egy kör benne, azok jobban tudnak bántani. Meg hát én nagyon sokszor szoktam visszahallgatni magam, megpróbálom az összes munkát, amit csak csináltam, így az elején visszahallgatni. Pont azért, hogy az ilyen hibákat úgymond így elkerüljem, hogy objektív tudjak lenni saját magammal. Tehát, hogy tudjam magamnak azt mondani valamire, hogy ez jó volt, oké, de egészséges keretek közt, mert szerintem ez is nagyon fontos, amit nem szoktuk magunkat csak úgy megdicsérni, ha valamit jól csinálunk. Viszont ha rossz, akkor arra meg azt mondani, hogy, vagy nem is az, hogy rossz, de hogy hát ezen még lehetett volna dolgozni. Egy egészséges kritika és egy egészséges dicséret fontos, hogy saját magunknak elsősorban meg tudjuk adni, mert akkor utána lehet beengedni, amit a többiek mondanak, és nem elvakultan hinni valamibe, ami valójában nincs, vagy ostorozni magunkat, ami szintén nincs. Szóval... Én kérdezhetek egyet? Átvehetem egy pillanatra, hogy én megfordítanám a kérdést, hogy van-e olyan szerepetek, amire büszkék vagytok? Ami azt mondjátok, hogy ez nagyon jól sikerült. Nem feltétlenül kell Star Trek, csak kíváncsi lennék. Én a Wednesday-t nagyon szerettem, én arra nagyon büszke vagyok. Nagyon-nagyon sokat dolgoztunk vele, nagyon más a hangszínem, én nagyon csicsergős, mosolygós, nem tudom, mi vagyok az életben, ő meg rohadtul nem. Szóval, hogy nagyon nehéz volt, 17 óra munka, szenvedtem, de szerettem nagyon, és azt érzem, hogy megérte a rendező általi folyamatos noszogatás, hogy ezt így, ezt úgy, minden egyik tekercs után, és megpusztultam benne, de nagyon-nagyon nagyon jó érzéssel tölt el, hogy ez azóta ekkora... Jó lett. De nagyon érdekes volt, hogy elkezdted mondani a mondatot, és amikor mondtad, hogy ő meg nagyon nem, akkor teljesen átmentél Wednesday-be. És azon egyébként azt figyeltem, hogy milyen az arca, hogy konkrétan nem mosolyog, tehát hogy azt beállítani, hogy minden egyes mondatot úgy mondani, és közben egy kicsit így talán a fe... Tehát, hogy ja, na mindegy. De ugye az ilyen műsorokban, mint most a Starban Star, ott is, ugye amikor megnézik, hogy hogyan tudják a legjobban utánozni az ének hangját az énekesnek, a száját, nagyon megvizsgálják a száját, nagyon megnézik, hogy hogyan artikulál, hogyan képzi a hangokat, úgyhogy ez abszolút csak alá tudom támasztani.
Nagyon rosszul érzem magam a neurotikus Tili miatt, és próbálok itt a műsor alatt. Jó, amúgy tényleg az egy kicsit, tehát hogyha összességében nézzük, akkor lehet azt mondani, hogy szerintem nem. Szerintem nem, én azt mondom, hogy kicsit ilyen bolondos, legalábbis az elején. Szerintem ki szerint neurotikus a Tili? Jó, oké. Okay. Köszönöm. Köszönöm majd a lóvért, majd ide gyertek a műsor végén. Köszönöm. Neked? Ja, kedvenc. Nem tudom. Annyi mindent szeretek, és szerintem nem jut eszembe, mert egyszerűen sokszor magunk se tudjuk, hogy mi beszinkronizálunk. Kimegyünk. Ki tudsz jönni egy 25 percre az XY rendezőhöz a Z stúdióba? Persze. Jaj, ezt ismerem, ezt a színészt. Tehát, hogy vagy nem, és akkor... De az jó pofa jelenet volt, és aztán azt se tudom, az eredeti címmel fut nálunk nagyon sok minden, ahogyha valami ki van írva, vagy egy Word dokumentum tetején elcsípek valami címet, eredeti, és aztán meg leadja a tévé, mint egy tök más című, valami, soha nem tudom meg, hogy miben voltam benne. Nekem volt egy ilyen sorozat, amiben szinkronizáltam, de úgy, hogy csak a, nem tudom, 8 vagy 10 rész volt, és a 7. résztől talán bejött az én karakterem. De ez egy ilyen kis különálló sztori, hogy ez így az nap, valami íz, jön a csaj, a főszereplő fiúnak a tököm tudja mi, de hogy előtte nem volt, meg utána sem nagyon van. Csak egy-két rész erejéig, jó. És azt így letudtuk, egy évvel később Netflixen rákattanok valami sorozatra, hogy úristen, ez tök jó, imádom, nem tudom, eljutok a 7. részig, és nem érzésem, ez én vagyok. De én nem is tudtam róla, hogy amúgy ez az a sorozat, amit korábban szinkronizáltam. De valahonnan ismerős volt a főszereplő fiú, de mondom, nem tudom, mondom, mindegy, hagyjuk, nézem tovább, és kiderül, hogy azért, mert hát nyilván dolgoztam már így, hogy láttam a képernyőm. De válaszolva szerintem nekem a kedvencem a városfejlesztési osztály volt a Tom Haverford, a Aziz Ansari. Ami tudom, hogy nagyon sokaknak nem volt egy kedves szinkron, de mi nagyon szerettük csinálni, hiszen annak volt 3 év magyar szinkronja, és azt hiszem 5 évad volt az egész, és 3 év után ugye elkaszálták, megvette talán az HBO, vagy valamelyik ilyen streaming csatorna, és hogy akkor legyen egyben egy szinkron, egybe újra meg kellett csinálni. És sokaknak nem tetszett az új, de mi nagyon szerettük, és nekem az egy nagyon kedves figurám volt. Köszönöm. Igen, arra akartam rákötni még órákkal korábban, hogy ez a csak a hibákat hallom, ez egy tökéletes mondat volt, ez én vagyok. Tehát én évtizedek óta nem, ha tehetem, akkor nem nézek szinkront, azóta, amióta ezzel foglalkozom. Milyen jól hangzik, igen, pont a szádban. Én is azóta kevésbé nézek szinkronosan, mióta szinkronizálok, szóval ez nagyon durva, hogy... Tehát egyrészt az ember megszereti azokat a hangokat, amikkel ő, mint szinkrondramaturg dolgozik, ugye ő az eredetieket hallja. És ez az első réteg, utána keletkezik egy második réteg, mert ő írja a szöveget, és elképzeli, hogy ezt hogy kéne mondani. És milyen hangon. És aztán ebből a stúdióban aztán kijön valami harmadik réteg, ami már neki biztos, hogy nem tetszik, nekem általában nem szokott. Úgyhogy ezért én abba hagytam a szinkron nézést, viszont megbecsülök minden kollégát, aki ezzel dolgozik. És még annyit akartam hozzáfűzni, hogy van egy szinkron színész kategória, ami egy nagy csapat ember, és totál ismeretlen, csak ilyen szobaszínészekből áll, és ez a szinkron dramaturgoké. Ugyanis azok, amikor nézik az aktuális filmet, amit fordítanak, hát annyiszor színész nem mondja rá a szöveget, mint ahányszor ők, hogy ez annyi legyen, olyan hosszú, úgy rá lehessen mondani, és ezt el is játsza. És egy idő után azt figyeltem meg, hogy időnként föltűnik a családom az ajtóban, és ilyen szent riadalommal figyelnek engem, hogy én mit csinálok, mert ők nem hallják az eredeti hangot, de rajtam füles van, én háttal ülök nekik, és valamit dumálok. És ilyen fél mondatokat, hogy akkor csak egy reakciót, és azt 28-szor. Aztán jöhet a következő mondat, és így néztek engem. Na, azóta megváltoztattam a dolgozószobám berendezését, most már szembe ülök az ajtó, hogy lássam, hogy ott vannak. Van olyan, hát úgymond szinkron szerepálmotok, amit nagyon szeretnétek eljátszani szinkronban? Mi a következő nagy dobás, nem tudom, mit forgatnak éppen Hollywoodban. Én nagyon szerettem volna Vikit. Ha bejön, az mi legyünk mi. Igen, mi? De amúgy én nagyon szerettem volna Vikitbe benne lenni, mert Ariana Grande-nak voltam már egyszer a hangja,
más is volt, csak nagyon akartam volna, nagyon szeretem a zenés dolgokat, csak aztán kiderült, hogy az eredeti, tehát hogy le akarják fordítani a dalokat is, énekelni. Én tudok énekelni, de nem biztos, hogy úgy, ahogy, meg még azért olyan finoman, tehát az elmúlt pár évben kezdtem el így szinkronba is énekelgetni. Az is egy más műfaj, ott így azt megszokni, és abban biztosnak lenni valahogy, de amúgy meg visszatérve, tehát nincs szerintem, vagy nem tudom. Szerintem minden király. Tehát amikor velem szemben jön Brad Pitt, és vele beszélgetetek, vagy Leonardo DiCaprio-t elküldetem a hába, mert az Ariana Grande elküldi a Ne nézz fel című filmbe, hogy így, aj, te vén trotty, nem tudom. Tehát, hogy így kicsit olyan, mintha, amit egyébként mondtál is szerintem, hogy így benne vagy, hogy része vagy, hogy így nem te forgatsz, mert te csak bemész, és adod a hangod hozzá, de hogy így ott van veled szemben, vagy nem tudom. Úgyhogy ez nekem nincs, amúgy, így visszatérve. Nekem sincs. Oda kell. Vagy, nincsen ilyen nagy legyen? Irodalma. Nincsen. Várjál, nagy... legyen? Hát alapvetően... A Hamletet annyiszor előveszik, tudod, hogy nincs olyan, hogy na, akkor most csináljunk most 25-ben egy új, volt egyszer egy Vadnyugat szinkront, és akkor abba szeretnék én lenni a, mit tudom én, a Frank, vagy nem tudom, tehát, hogy nem létezik ilyen, tehát, hogy még nincs megírva az a film, amiben majd benne szeretnék lenni. Tehát, meg szerintem az inkább nagyobb álom tud lenni, hogy így valakinek, vagy valakiknek akár egy idő után mi adjuk a hangját, hogy az, ha biztosan meg tud maradni, vagy egy olyan dolog, hogy igen, tudni fogják már a szinkronba az emberek, meg mindenki, hogyha Jenna Ortega, akkor az első gondolatuk én leszek, az szerintem egy sokkal nagyobb nyugodtság, mint most az, hogy milyen film, tök mindegy. Az szerintem, nem tudom, engem jobban érdekel az, hogy valami jó színésznek legyek én a hangja, és akkor azt csinálni, meg abban együtt dolgozni sokkal jobb, mint mert film az bármilyen egyébként lehet. Egyébként a jó színésznek, aki egy jó szerepet játszik, az például nagyon jó. Tehát, hogy az a legjobb kombináció, tehát mindenféleképpen akkor az lenne a szerepálmom, hogy a legjobb színész legjobb alakításának hadd lehessek, vagy hadd próbáljam meg én a hangja lenni, mert azok mindig nagy élmények. Igen. És mondjuk a magyar színészek közül, de most szinkronra vonatkozólag csak, van esetleg, mondom, nem példaképetek, de olyan, akit nagyon sokra tartotok, nagyon szeretitek a hangját nézőként is mondjuk, nagyon szeretitek a hangját, esetleg technikai trükköket is eltanultatok mondjuk tőlük. Én egyébként azt mondom, hogy az egész jó barátoknak a csapata. Tehát, hogy én amikor azt néztem, volt egy idő, amikor én frankón azt gondoltam, hogy az első évad első részétől az utolsó évad utolsó részéig csak az ment a lakásban non-stop, és azt éreztem, hogy attól én jobb színész vagyok. Hogy egyrészt a színészeket látni, játszani azokon a skálán, kiszélesítve mozogni, meg olyan eszköztárral, ami elképesztő, volt 30 éve, és hogy az még ma is egyébként egy létjogosultságú dolog, de hogy a szinkronnal hozzá rakva nekem az egész csapat, úgy mindenki. Ez pont az a sorozat, amire nagyon ráférne egy új szinkron, mert a színészek azok rendben vannak, de a magyar szövegben pont a poénokat hagyják ki ezer és egy helyen. Az egyébként nagyon érdekes, hogy volt, amikor angolul néztem magyar felirattal csak, végignéztem így is, meg úgy is természetesen, és magyar szinkronnal is teljesen más, hogy jönnek ki bizonyos poénok, és angolul is teljesen más, hogy jönnek ki azok a poénok, amit nem lehet úgy megcsinálni magyarul, mert tényleg van rá három szó, de nem lehet három magyar szóval azt így leírni és úgy átadni. Hát ilyenkor kell egy egész más poén, amit meg lehet oldani három szóból. Erre meg a határidő kell. A kicsit lazább határidő. Mi a kérdés? De egyébként, ha én elmondhatom, hogy egy szinkrondramatúrnak mi az álma, három filmet tudok felsorolni, ami mindenképpen a szinkrondramaturgok álma, ha már szóba került, volt egyszer egy Vadnyugat, a 8. utas a halál, és a 2001 űrodisszeja. Gyönyörű. Tehát csináltam, volt ilyen, hogy tényleg percre fizetik azt a szinkrondramaturg munkáját, és amikor kapsz egy olyan filmet, amikor végre nem öten ülnek egy asztal körül, és egymás szavába vágnak, hanem megy egy űrhajó az űrben, és 5 percenként megszólal valaki. Tehát ez valami fantasztikus élmény. A 2001 utolsó fél órája meg ajándék. A horrorfilmek általában, amikor már csak egy ember marad, azt én úgy szoktam várni, hogy már mindenki pusztuljon el, csak ne beszéljenek többet. Hadd
onnantól már csak annyit írok, hogy sikít. Az egyik kedvenc, hogy horrorfilme voltam, én nem nézek horror, de szinkronba hívtak már. Teljesen más a feeling, mert nincs rajta az a nyomasztó zene, amitől így parázol a mikrofon mögött, hanem így totál látod, hogy mi az, ami kamu, és még nincs meg CGI-olva, vagy nem tudom, mit csinálva. És az én szereplőm nagyon sokat beszélt. Ez nem is tudom, a Mami című, nem tudom milyen, mindegy. A karakterem sokat beszélt, ezért úgy döntött a főgonosz, hogy bevarja a számot. Úgyhogy imádtam ilyen szempontból az utolsó, nem tudom, 20 percbe, 15 be, de... És ezt kellett csinálni, szóval, hogy tök mindegy. Az szerintem a fordítónak is jó volt, mert szövegügyileg semmi, csak halandzsázik, tehát hogy az jó volt. Akkor viszont fölülök a horror vonatra, hogy akkor ki az, akivel nekem nagyon nagy élmény volt a legelsők között dolgozni, amikor a Tűnnyelt, a Get Out-nak csináltuk a szinkronját, akkor persze ez is még Covid előtt, tehát egyszerre lehettünk a stúdióba, akkor Rosta Sándorral nagyon-nagyon jó volt dolgozni. Egyrészt az ő személyisége óriási, és egy nagyon ilyen klasszikus régi vágású figura. Tehát azért ő mégiscsak a Básti Julinak volt az osztálytársa a Színművészeti Egyetemen, Bezerédi Zoltánnak, Máté Gábornak, szóval egy elég komoly szocializációban vett ő is részt, és ezt a fajta régi vágásúságát, ezt ahogy ő viseli, egy gyönyörű szép aktatáskával jön mindig inkbe, mindig nyakkendőbe, egy kis zakóba, bejön és megszólal ezen a barna hangján, és vele egy nagyon, nagyon jó meló volt, hogy egyszer állhatok ott a mikrofon előtt, de a fiatalok között is vannak nagyon jók, tehát hogy szerintem Barát Pisti nem csak a mi korszakunknak az egyik legjobb szinkronszínésze, hanem még bőven évtizedekkel előbb itt, ha kinyitom az ollót, akkor ő ott van. És nagyon jó DJ tehetség. Is. Mi? És nagyon jó DJ is egyébként. Ja. Pisti. Amúgy. Tehát tényleg tehetséges. Nagyon, nagyon, nagyon. Szóval, hogy azért mindig van is, és mindig vannak különleges egyéniségek és különleges hangok a mindegyik generációban. De hát az a jó, hogy szerencsére a filmekben is. Például a tömegek azért mindig egy nagyon érdekes dolgok, mert hogy a tömegezőknél van 50 éves férfi, 20 éves nő, 20 éves férfi, 50 éves nő, 30, tehát egy bizonyos korosztály, hogyha van egy reptér, akkor ott egy idősebb hang is szólaljon, meg egy fiatalabb is, és hogy szerencsére olyan érdekes párosítások tudnak létrejönni a szakmán belül a szinkronba, olyan színészekkel találkozhatok, akikkel, mivel nem egy társulatban játszom, esélytelen lenne találkozni, ezért nagyon sok ajándék van, de hogyha már horror, akkor a Sanyi nevét dobom be, hogy... Ugye mi most azért vagyunk itt, mert rajongók vagyunk, rajongunk valamiért, a sci-fiért, a Star Trekért, a sci-fi irodalomért, fantasyért, de ti miért rajongotok a civil életetekben, amikor éppen nem Tilly vagy Dál vagytok? Én nagyon szeretem a sci-fit és a fantasyt, de nem akarok ebbe az utcába most besétálni, hogy adnak melyik részét. Hogy kérdezzem meg, hogy mondjuk milyen filmet láttál utoljára moziba például? Joker 2-t. Ez nem egy elegáns kérdés, mert hát itt engem mindjárt széttépnek, egy másik sztáros dolgot néztem. Esetleg Borsra végződik. Még ma? Ma néztem. Én onnan jöttem, mert az elmúlt 7 hétben én mind a 7 filmet, amit levetítettek, én megnéztem. Ez egyébként? Mondom. Tessék. Valaki volt? Nézte? Voltatok? Nagyon nagy élmény volt. Utoljára szerintem 97-ben láttam, amikor kijöttek a felújítottak elő. Ugye VHS-sel szocializálódtam a Skiffivel, és aztán a digitális felújított másik sztáros franchise-nak. Mi szeretjük a Star Wars-t, és én mondjuk speciál kevésbé, de ez csak az én szegénységi bizonyítványom, de hát azért általában tehát azért az a szerintem, de javítsatok ki, ha nincs így, ez a Star Trek Star Wars ellentétes soha nem létezett, tehát hogy tökre jól megfér egymás mellett. Én ugyanúgy felszállnék az Enterprise űrhajóra és az ezer éves sólyomra, hogyha itt leszállna, akkor én nem csinálnék ebből presztízs kérdést, hogyha elvinnének egy körre bármelyikre. Ezért mertem felhozni ezt a témát, mert tudtam, hogy biztonságban. A csillagkapun is átmenni. Sőt,
Mi a, ha már egy kicsit Star Wars, pár szóba beszéljünk erről, gondolom képben vagy te is Star Wars ügyileg. Nem. Az a baj, hogy majdnem minden ilyen sorozatot, meg ilyen, tehát, hogy unokatesó még jöttek nyáron hozzánk, néztünk mindig filmeket. Én megnéztem a Hobbitot, a Gyűrűk urát, tudom, nem ez a vonal, de volt egy nyár, amikor volt a Star Wars, hogy akkor most ezt nézik. Én lemaradtam az első fél óráról, majd amikor becsatlakoztam volna, akkor csak annyit látok, hogy így tizen unokatesók, tesók, mindenki ott így ülnek, és így rácuppanva a tévére, hogy ez mennyire jó. Én meg így nem értettem, hogy ebben mi jó. Egy 5 perc. De miért nem olvastad el a könyveket? A sokkal jobban nem jön. Tudom. Na, de a lényeg az, hogy én így kimaradtam. És most legutóbb voltam, szerintem mondhatom már, mert kijött, ez az Acolyte című sorozat, az Akolitus, abba voltam a főszereplő lánynak, meg az ikertesújának is a hangja, a jó és a rossz, ugyanaz a színész játszotta, és saját magammal beszéltem, ami nagyon izgalmas volt. Tehát, hogy így nagyjából megvan Star Wars, meg hogy így dolgok, meg stb. De hogy így... Például az első kutyám, ő úgy nézett ki, mint a Csubakka. Az abban van, ugye? Vagy nem? Igen. Star Wars, saját magamat égetem, de hogy így segítsetek létől, hogy Star Wars abba volt, mert úgy nézett ki, tényleg ilyen barnás, fekete, na mindegy. Szóval mi volt a kérdésed? Miért rajongasz? Neked mi a civil életben a rajongásod tárgya, hogy itt sok rajongó van? Amúgy én a Marveleket sajnálom. Ha bárkit ezzel megbántok, vagy nem tudom, de én a Marvel rajongó vagyok. Vagy az nagyon sok mindent megnéztem belőle, és képbe vagyok, és imádom ezt az univerzumot, és a legújabb Deadpool szerintem, úgyhogy igen, ez. Sok minden van még a rajongásom tárgya, nem tudom, szeretem a musicaleket, nem tudom, szeretem a kiskutyákat, a vattacukrot, nem hülyes, nem. És Bálint, te miért rajongsz a Star Trek-en és a Star Wars-on kívül? Mert Viki még a Stargate-t is rajong, azt tudjuk, de... Én alapvetően én nagyon szeretem az összes... tök mindegy, hogy technológiai alapú vagy varázslat alapú világokat, a jól fölépített világokat. Nem akarok mit most egy csomó Harry Potter rajongó lelkébe belegyalogolni, de ott azzal sok hibám van, de például a Tolkien világ, a Star Wars világnak ez a burjánzója, hogy valami egy gumifigura elment hátul, és azóta a Timothy Zahn 3 regényt írt belőle. Tehát, hogy az a fajta világépítés azért az mindenféleképpen egy megsüvegelendő dolog. És ugyanígy, ahogy azt már érettebb fejjel, de ahogy a Star Trekre is, és megtalált, vagy egymást megtaláltuk azokat is. Szóval én mindegyiket, tehát, hogy pár hete azért megnéztem a 3 bővített, vagy a rendezői változatos Gyűrűk urát, szóval nem lehet abba hagyni. De hát ugyanilyen jó világ, akár a Keresztapa is, ha bár ugye az nem egy fantasy meg skifi, de én nagyon szeretem a fantasy meg skifi világokat, mindegyiket. És azoknak, én szeretem a könyv, képregény, mozgókép, sorozat, bármelyik verzióját. Szóval én nekem nagyon adja magát ez a rendezvény, meg minden, szóval abszolút értem és érzem. Képregény említetted, ezt meg kicsit meg kell mozgatnom. Mondasz párat, amit úgy szívesen akár olvastál, akár olvasol? Hát nekem a képregények közül mindenféleképpen a nagy Watchmen volt az egyik kedvencem. Az X-meneket, az bármikor tudom, én abszolút Magneto fan vagyok, tehát hogy szerintem nála jobban megírt gonosz nincsen a képregény világokba, de ez az én véleményem, nekem ő abszolút a top. Ezek mindenféleképpen. Star Wars képregényben legutóbb szerintem a Throne képregény verzióját olvastam, a Heir to the Empire-re való képregény. Boldogat, úgy csak, mert ha tudnám, de nem. Nem tudod? Tényleg nem. Nem tudok mindenből felkészülni. Hát kölcsön adhatom. Köszi. Vagy itt nem tudom, van-e bőrze, vagy valami. Hát, ha valaki eladná. Habár ezek most már nagy gyűjtői darabok. Most, hogy a Szukics, azt hiszem, lehúzta a rolót. Ugye, lehúzta? Na végleg? Csak a Star Wars-t? Aha, akkor még megy. Akkor más fantasy skifivel ott még lehet próbálkozni, akkor a Star Wars-t azt lehúzták.
És még egy utolsó kérdés, hogy a rajongói találkozókról, mint ez, hogy mi a véleményetek a rajongásról? Sokszor van az a vélemény, hogy ez nem rajongás, most az ördög ügyvédje vagyok, nem rajongás, hanem fétisimádás. Nektek mi a véleményetek erről? Mi a határ a rajongásban? Mikor csap át ez valami egészségtelenné, vagy nem jóba? És mi az, amivel legtöbbet nyerünk mi rajongók a rajongásunk által? Mit tudom én azért, hogy mindent megvegyél, valami relikviát, és erre jelzálogot veszel a kocsidra, házadra, vesédre, az nem jó. Tehát, hogy az biztos, hogy nem propagálnám. De hogyha valaki ezt szereti, és neki az a happy, hogyha hazamegy, és megnéz egy vagy két részt, vagy hogyha esetleg be is fejezte, újra kezdi, vagy újra ugyanazt a könyvet olvassa, ha őt ezt teszi boldoggá, oké. Én egyébként nagyon rajongó típus vagyok, én kis és nagy dolgokért is tudok rajongani, szóval én ezt átérzem, hogyha valaki valamire rákattan, én tudok napokig egy számot hallgatni, mert valahogy az úgy beütött most, és ezt nagyon szeretem. Szóval ameddig ez tényleg nem káros, nem megy a munkádra, meg az életedre, vagy a pénztárcádra, akkor addig oké. Ugyanezt mondanám, nem tudom. Én rajongó kislány voltam, azt tudom. Miért rajongtál? Mindenért. Tehát, hogy a vidéki kislány, aki egyszer csak felkerül a nagy Budapestre színészként, és találkozik egyrészt olyan emberekkel, meg nem tudom, ott vagy az SDI stúdiójában, vagy a Mafilm Audio Kft., amit eddig csak hallottál minden izévégén, hogy a Mafilm Audio Kft. Készítette, és hogy most itt vagy, meg amikor veled szembe jönnek emberek, hogy nem tudom, Kulka Jánossal életemben először ültem le, és így szemtől szembe beszélgetünk, hogy így persze, ott akkor az ember így, én Viki vagyok, te János, tök mindegy, XY, bemutatkozunk minden, oké, kimegyek apámat, jó, Isten, nem fogod elhinni, hogy mi történt. Tehát, hogy így ez a fajta kettősség, ez így bennem megvan. És ilyen szempontból apukám az, akivel együtt ezt így ki tudom élni, vagy hogy így elmondom, hogy így, na, mi van, mi történt, nem tudom, mi az, amilyen, Isten, tök izgi. De hogy igen, addig, ameddig másnak ezzel kárt, illetve magadnak kárt nem okozol, szerintem nagyon is fontos, és egy jó dolog. Mert hát különben miért éljünk ezen a földön, hogyha nem azért, hogy legyenek dolgok, amiket megtudunk, hogy miket szeretünk, és akkor azokkal így együtt élni, körbevenni magunkat, abba a közösségbe benne lenni, mert hogyha ő is azt szereti, tehát hogy szerintem ez egy fontos dolog, de vannak határai, én azt gondolom. Tehát, és aztán meg összejönnek emberek, és egymással is megbeszélik, hogy hány fény év, meg milyen messze, és milyen térhajtó, amikor... vagy hiperhajtómű van. Miért ne? Hát be is öltöznek, akkor még jobb. Hát tök jó. Szóval, igen, de mondjuk az összes ilyen rendezvény egy szuper dolog. Ami a jó barátokban van, nem tudom, hogy valaki nézte, de hogy abban van, köszönöm, tehát hogy abban van egy rész, amikor a Joey a nagy doktor Ramore, és jön hozzá a csaj, konkrétan elhiszi, hogy te tényleg az vagy, és hogy lehet, hogy az előbb még műtöttél, most meg már itt vagy, és hogy az előbb azzal a csajjal voltál, és megcsaltál, hát az ikertestvérem, a gonosz, nem tudom, tehát hogy azért vannak határok, és hogy így mi az, amit elhiszünk, mi az, ami nem, de szerintem ezzel nincsen semmi gond, sőt, kell. Hát nagyon szépen köszönjük, hogy zaklathattalak titeket a kérdéseimmel. Most már vége? Hát lenne? Nem, csak azért kérdezem, mert hogyha szabad ilyet kérdezni, hogy bárkinek van esetleg kérdése, hogyha ezt ki lehet nyitni. Igen, gondoltam kinyitom. Bocsánat. Megfigyeltem, az előbb Bálint vezette a műsort, most már te is egy kicsit, szóval akkor kérlek, nyugodtan. Van kérdésetek? Nagyon gyakran azért, mert hát olyasmi dolog történik ott, aminek jogi következményei vannak, tehát hogy például, ha már Star Wars fölmerült, ott még az ajtón a kilincset lecserélik nyomóstól gombosra, hogy véletlenül se tudjon valaki benyitni, mert nagyon sokszor olyan anyagok is ott vannak, amik ki akarják szűrni azt, hogy véletlenül bármi ebből egy képkocka, egy mondat kikerüljön. Nem feltétlenül azért lehet, hogy pont egy olyan stúdió lehet, hogy nem, de ha van egy olyan stúdió, ahol egy olyasmi forog, egy olyan színvonalú dolog, akkor nagyon figyelik, hogy ki van a házban. Hát van most olyan sorozat,
Ezt talán elmondhatom, aminek... Baj, kivágjuk, ha nem. Nyugodtan mond. De nem, de a lényeg az, hogy oké, általánosságban beszélek, mert az általánosságban is megállja a helyét. Vannak olyan sorozatok, ami nem az eredeti sorozat címe alatt fut. Sőt, van olyan, amikor bemegyünk a stúdióba, fel van írva a falra, hogy melyik stúdióba hova mész, és konkrétan nem vagy kiírva. Hogy még csak véletlenül se tudják visszaszámolni, mert tudják az emberek, hogy nagyjából ki csinálja azokat a munkákat, amik most éppen közeledik, és akkor, hogy melyik szereplő van benne, és akkor már így kisakkozzák, és akkor kikerül valamelyik fórumra, hogy lehet, hogy a Staub Viki a izének a magyar hangja lesz, és közben ezek még így idő előtt nem kerülhetnek ki, úgyhogy leginkább emiatt. Hát ugye azért itt vannak, ez egy tehát alapvetően konyhai, ez egy munkahely. Egy konyhába szóval... se tudsz bemenni egy étteremben tulajdonképpen. Igen. Ez sem más, itt azért szerzőjogi dolgok, az, ugye azért az átlagnéző, akinek nem dolga érteni a szakmát, azért néha-néha esetleg egy kicsit elfelejtjük, hogy ezek különböző jogi szerződések alapján létrejött helyzetek, ahol van egy megbízó, aki megbíz valakit, aki megbíz egy stúdiót, aki megbíz egy fordítót, aki megbíz egy szinkronrendezőt, aki megbíz, tehát nyilvánvalóan, és akkor így megyünk, és ezek jogi állapotok, amit nem tartozik. Hát a kolbásra nézzük meg, hogy hogyan készül, hanem inkább élvezzük az ízét egy kicsit. Annak idején, bocsánat, a Szabadság téren a régi tévészékházban csak akkor jutott be az ember, hogyha le volt adva a portán a neve, és akkor le kellett adnia a személyi igazolványát, ami helyett kapott egy ilyen belépő kártyát, majd amikor kijött, akkor leadta a kártyát, és visszakapta a személyét. Tehát ezek általában azért ilyen védett helyek. Igen, egy tévécsatornához sem lehet besétálni. Tehát amikor a való világnál dolgoztam, és kint dohányoztam, ne dohányozzatok, kint dohányoztam egy csomószor, ott nagyon sokan jönnek turistáskodni olyankor, ugye nem lehet semmit kívülről látni, csak a villát, és akkor mindig megkérdezik, hogy be lehet-e menni, meg lehet-e nézni. És ez egy picit naív kérdés. Igen, többnyire 12-en mennek be, és hosszú hónapokig nézik belülről. Egyrészt, és hát ők is unják már. Másrészt meg, már nem dolgozom, mert nem mondhatok ilyet már. Szóval másodszor meg, hát szóval amúgy nincs nagy látnivaló. Tehát, hogy valójában ez egy kicsit ilyen boszorkány konyha, valami jó dolog történik benne, mondjuk inkább a szinkronról beszélek, nem a való világról, de egy kicsit jó dolog történik benne, és akkor megkapjuk a végeredményt, amit élvezünk, de azért az ott közben a folyamat, és akkor az, hogy annak a nyers változata, még a vágó nem igazította oda, az amúgy sem egy különösebben élvezhető. Valójában tényleg azt látja az ember, hogy állnak emberek mikrofon mögött, két monitort bámulva, és próbálják felmenni, de valóban egy izgalmas téma, ez mindig érdekli az embereket. Ott még előtte, igen. Már vártam. Bocsánat, mielőtt válaszoltok erre, válaszolnék én, mert itt most meg fogtok kövezni, de erről ugye az a helyzet, amiről beszélsz, amikor a Viasat 3 annak idején a 2000-es években úgy gondolta, hogy a Zone Vision, romániai nagyváradi Zone Vision stúdióba viszi át nem csak a Star Trek sorozatát, az összes akkor vetített, szinkronizált sorozat, ez CSI helyszínelőktől kezdve, Elek meg titkos élete át, tehát mindenféle ilyen sorozatát érintette, mindegy, az mennyire volt mainstream vagy kevésbé, és tulajdonképpen ugye azért az ilyen csatornák, mint például akkora viasz, most az akkori helyzetekről beszélek, azok úgy működnek, hogy ezeknek van egy központja, speciál az MTG-nek, aki a Viasat volt Svédországban, és az Svédországban eldöntik, hogy nem kell ennyi pénz a magyar szinkronra. És akkor ilyenkor a magyarok, a magyar helyi képviselet, az a 5 ember, aki itt mondjuk a Viasat 3 annak idején, az megpróbálja ezt megoldani, nyilvánvaló, hogy spórolni kell, megpróbálunk a szinkronon spórolni, mert hogy hát beveszi a nézők gyomra. És ebben az esetben ezt nagyon-nagyon nem vette be, és habár
tényleg nagyon fantasztikus volt a Star Trek rajongók akkori összefogása és közös fellépése az iránt, hogy hogy hát ez biztos, hogy nem szeretnénk hallgatni tovább. Főleg ugye akkor már vártunk a 7. évadra, jól emlékszem, elég sokat. Azt a Viasat magyarországi munkatársai már abban a pillanatban tudták. Tehát ez nem érte őket, nekik is van fülük, nem érte őket váratlanul, és bizony ez akkor, tehát elindult, és szerencsére volt a Star Trek rajongóknak egy olyan, tehát a CSI rajongók nyilván nem tudtak olyan erőt, vagy olyan, nem tudom, levéláradatot, vagy telefonáradatot, vagy e-mail áradatot felmutatni. Tehát ebben egyébként nagyon aktívak voltunk, aktívak voltatok, de azért azt lássuk be, hogy azért, ha ott nem történik semmi nagyobb fellépés, hát azért az nem egy tartható modell lett volna, hogy több más ilyen televíziós csatorna, tehát MGM csatornára emlékeztek, hogy csak és kizárólag ilyen szinkron ment. Van még MGM csatorna. Tehát, hogy ezek gyakorlatilag ezek nem szeretjük hallgatni, hiszen azt se szeretjük hallgatni, ha megváltozik a valakinek a magyar hangja valamiért. Hát főleg nem szeretjük hallgatni azt, amire szegény Vas Gábor azt mondta mindig, hogy hát nem ezt a magyart beszélték ott a nagyváradi stúdióban, és igazából ez volt a fordítás az egy más téma, de hogy ez volt a legnagyobb probléma. Nyilván... Válaszként szerintem ez ma nem fordulhat elő. Tehát, hogy egyszerűen van-e a stúdiók részéről egy olyan, mint ezek az akciófilmekben, amerikai elnökök szokták ezt mondani, hogy terroristákkal nem tárgyalunk, tehát hogy aki befenyeget, hogy nem nézett, nem érdekel. Tehát, hogyha belemegyünk, akkor már abba is belemegyünk, hogy ő miért, akkor amiért. Nem, ez így van. Tehát, hogy ez már, és tényleg az, hogy nem itthon dől el, tehát, hogy a Trónok harca utolsó évadát se fogják újra forgatni valószínűleg, szóval pedig ott egy egész világ zúdult talán föl, és sok millió ember írt talán sok millió petíciót. De egyszerűen én ennek nem látom azt, hogy ma Magyarországon bármi olyan közösség utólag ki tudna valamit. Még ha előtte esetleg valakiért kardoskodnak, azt el tudom képzelni, hogy annak van ható ereje, hogyha valakit nagyon akar a nép hangnak, de ezt utólag, amikor föl van véve, ha ezt egy másik stúdió, másik cég nem kezdi el újra szinkronizálni, esélytelen. Úgyhogy az egy nagyon szerencsés csillagzat volt, én azt gondolom, hogy az úgy és akkor is úgy történt, mert végül is hiába szenvedtük meg azt a szinkront, mindenképpen azért kaptunk egy fantasztikus befejezést, hiszen megcsinálták. Viszont most már muszáj, hogy lezárjuk a beszélgetést, mert kifutunk. Még, bocsánat, annyit tennék ehhez hozzá, hogy de mégis okafogyottá vált az egész, mert hogy most újra szinkronizálták a Voyager-t, az egészet. Úgyhogy... Igen, ennyi. Igen. Úgyhogy még egyszer nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttetek, és válaszoltatok, és zaklathattunk titeket. Nektek is köszönöm, hogy itt voltatok, meg egész nap itt vagytok velünk a Magdikonon, ugye? Úgyhogy feltételezem, hogy még... pár percet még maradtok, és akkor itt lehet veletek fotózkodni, beszélgetni, autogramot kérni, reméljük. Kérletek autogramot. Köszönjük. Köszönjük szépen. Nem volt elég a tudományból és a fantasztikumból? Olvasd a parallaxis.emtv.hu-t, lájkold a Facebook oldalunkat, nézd a YouTube csatornánkat, és hallgasd a Szokolébresztőt a Tilos Rádióban. A Tudományos Újságírók Klubja és a Tudományos Ismeretterjesztő Társulat által a Juhari Zsuzsanna díj külön díjával jutalmazott blog podcastjét az MD Media készítette. Kreatív producer Horváth Ádám Tamás. Hamarosan jön a következő rész.